Nagy tisztelettel köszöntünk mindenkit a Haldorádó 2024 évi újdonságait bemutató filmünkben. Nagy öröm és büszkeség számunkra, hogy nem csak a teszthorgászaink, hanem a nemzetközi partnereink száma is évről évre növekszik. Kevés olyan európai ország maradt már csak, ahol ne lehetne a termékeinket a helyi viszontaló partnerektől megvásárolni. Termékpalettánkkal így nem csak a hazai, hanem a nemzetközi igényeket is ki kell tudni elégíteni. Gőzerővel, fáradhatatlanul azon dolgozunk minden évben, hogy ezeknek az elvárásoknak maximálisan meg tudjunk felelni. Európa egyik meghatározó, népszerű horgászmódszere a pontyhorgászat, amely különböző ágai elképesztő ütemben fejlődnek. A mi termékpalettánk is elsősorban a metódos pontyhorgászatot és a szelektív bojlis nagypontyhorgászatot szolgálja ki. 2024 lesz szerintem a fordulópont, amelyre a későbbiek folyamán majd többször is hivatkozni fogok, de már is egy konkrét példát hozok. Nekünk nagyon széles eredetőanyag kínálatunk van, de azt tapasztaljuk, hogy ezek fogyása évről évre stagnál vagy csökken. Míg ezzel párhuzamosan a különféle pelletkeverékek iránti igényt gyakorlatilag alig tudjuk kielégíteni. Ezer szám fogynak a pelletboxok és a különféle mikropeletek. Ha ezeket összeadjuk, a darabszámuk megközelíti a hagyományos eredetőanyagok összmennyiségét. Nyilván a pelletmixek össztömege messze elmarad az eredetőanyagokétól, de a darabszám bizony évről évre drasztikusan nő. Ha ez a tendencia így marad, akkor ez az év lehet a fordulópont, amikor már több pelletmix kerül értékesítésre, mint hagyományos eredetőanyag. Persze erre egyértelmű választ csak 2025 év elején, a 24-es év összesítése után tudok majd adni. Elgondolkodhatom mindez, ugye? És joggal merülhet fel a kérdés, hogy nem kell már hagyományos eredetőanyag a jövőben, nem fogják a horgászok használni. Nem ezt mondom. Bizonyára használják még, de közelső olyan mértékben, mint mondjuk az elmúlt években. Illetve csak azok az eredetőanyagok tudnak megmaradni, vagy esetleg újdonságként csak azokat lehet majd eladni, amelyek paraméterei, tulajdonságai vetekszenek a korábban említett pelletmixekkel. Mindezek ellenére mindjárt az elején szeretnék mindenkit megnyugtatni, hogy újdonságokban idén sem lesz hiány. A féderes palettánk egyik meghatározó része a Legend termékcsalád, amelyben találhatók különféle etetőanyagok, waftercsalik, pop-upok, illetve aromák is. Ezek nem véletlenül viselik a Legend nevet, hiszen ezek egy része már egészen a kezdetektől fogva jelen van a kínálatunkban, és évről évre bizonyítják a folyamatosan változó körülmények ellenére is a fogosságukat. Ebben az évben egy igazán meghökkentő, de ugyanakkor rendkívül eredményes új ízzel bővül a Legend termékcsoport, ez pedig a Chili Lime. Természetesen ez az új íz mind a 4 termékváltozatban megtalálható, és ezek közös jellemzője, hogy rendkívül kellemes, friss, citrusos illatúak, de ugyanakkor pokolian erős, csípős ízűek is. Essen szó elsőként az etetőanyagról. Ez a keverék rendkívül intenzív színével és felhőző képességével tovább fokozza a csalogató hatást. Miért jó ez az erős, csípős íz? Hidegvízi horgászatok során is nagyon intenzíven terjed, nagyon jó attraktáns és szelektív csalogatóanyag. Meleg vízben pedig segít nekünk az apró halakkal vagy törpeharcsával fertőzött vizeken, hogy távol tartsuk ezeket a horgunktól. Használható önállóan metódkosarak sapkázásához, vagy éppen peletek panírozásához is. Nagyon fontos, hogy a bekeverés után a kezünkkel véletlenül se érintsük meg a szemünket, a szánkat vagy az órunkat, mert megrázó élményben lesz részünk.
Szóval ilyen jellegű csípős etetőanyag már volt a termékcsaládunkban, viszont ennyire fogós talán még soha, így nem volt kérdés, hogy a Legend csoportban a helye. A Legend Chili Lime termékcsalád természetesen komplett csali és aroma szériával válik teljessé. A Wafter egy mérsékelt felhajtóerejű és oldódó csali, míg a Pop-up egy főzött, nagy felhajtóerejű és egyáltalán nem oldódó pellet. Mind a Wafter, mind pedig a Pop-up változatban közös, hogy a pelletszemek dupla színezettel rendelkeznek, az egyik fele fluocitrom, a másik pedig fluo narancssárga, és természetesen mind a két verziónak ugyanaz az élénk, vibráló citrus illata és csípős íze van. Ugyanez elmondható a Legend Max Jam Chili Lime aromáról is, ami egy bordó színű, sűrű és nagyon csípős aromakoncentrátum. A Haldorado már régen nem egy lokális márka, ugyanis nagyon komoly export tevékenységet is folytatunk, amelyről Gábor már korábban beszélt. Így aztán már nem csak a hazai, hanem a nemzetközi trendeknek és igényeknek is meg kell felelnünk. Ezek megismerésében komoly szerepet játszanak a külföldi csapataink, közülük a legeredményesebbek a Bolgár Géza által vezetett román csapatunk, valamint a Rigó Péter által irányított szlovák csapatunk, akik ráadásul 2023-ban a Metód világbajnokságon saját hazájukat is képviselhették. Tőlük nagyon sok hasznos visszajelzést és fejlesztési ötletet kapunk. Minden túlzás nélkül állíthatjuk, hiszen ismerjük az európai piacot és a konkurens cégek termékeit, hogy féder technikában és az ehhez kapcsolódó csalogatóanyagok tekintetében Magyarország világelső. Ezt alátámasztják az elért eredményeink is, hiszen az elmúlt 5 évben 4 világbajnoki címet szerzett a magyar válogatott, melyben meghatározó szerep jutott nekem és Döme Gábornak is. 2023-ban a Szerbiában megrendezett féder világbajnokságon a magyar csapat tagjaként lettem újra világbajnok, így már 4-szeres csapatvilágbajnokként köszönhetlek titeket. Pont akkora a fölényünk a termékkínálatban is, mint az elért versenyeredményekben. Magyarországon évekig a nyugat-európai és angol termékek voltak az etaloncsalik és etetőanyagok. Biztosra veszem, hogy most a féder horgászok táskájában több hazai gyártó csalia és aromája van, mint külföldi. A külföldiek csak most kezdik lemásolni és kínálatukba bevezetni azokat a termékeket, amelyeket mi már évek óta használunk. Idehaza már szinte mindenki van találva, ami főként a metódféder horgászatban sikeres lehet. Milliónyi fajta csali és aroma, csak kiegészítőkről már nem is beszélve. A palettánk talán legnépszerűbb metódos termékei, melyek versenyeken és kiélezett körülmények közepette is jól teljesítenek, a Four Seasons Method pellet termékek. Ezek nem csak hazánkban, hanem Európa szerte nagyon népszerűek, pontosan ugyanolyan jól teljesítenek Lengyelországban, mint mondjuk Franciaországban. 2024-től ez a termékcsalád kibővül a Four Seasons Method pellet Ready Mix-el, amely egy előre benedvesített, használatra kész pelletkeverék. A Ready pelletek ugyanazokból az összetevőkből állnak, mint amelyek a pelletmixek dobozában találhatók, de ezeknél már a nedvesítéssel sem kell bíbelődni. Ez a hidegvízi horgászatok során igazán nagy segítség, mert ekkor 30-60 perc is eltelik, mire jó állagú, kellően tapadós lesz a kosárba töltendő pelletmix. Ezt használva 1 percet sem kell várni a horgászat megkezdése előtt, tasakból kibontva, dobozba áttöltve, azonnal kosárba tölthető. Ezek a pelletkeverékek pontosan ugyanolyan összeállításban kerülnek forgalomba, mint az elődjeik, tehát van tavaszi, nyári, őszi és téli időszakra összeállított pelletkeverék. Egyre népszerűbbek az Aqua Garant pelletek és az ebből készült naturális csalik. Vásárlóink kéréseinek eleget téve elkészítettük ennek Haldorado változatát is, amely Four Seasons Method Pellet Aqua Wafter névre hallgat. Az igazán óvatos, többször megfogott és visszaengedett halak horgászata során, vagy versenykörülmények között nem hiányozhat egyetlen metodos táskából sem a jól bevált, színes csalik mellett. 3 különböző Uni, Classic és Uni Plus Classic változatokban érhető el.
metódféder horgászatnál maradva nagyon nehéz már valóban újat és fogósat mutatni. Éppen ezért szerencsés a külföldi teszthorgászainkkal történő szoros együttműködés, ugyanis gyakorta ők adnak olyan hasznos ötleteket, amelyekre mi nem is gondolnánk. Így jött a halspecifikus csalogatóanyagok és csalik ötlete is. 2024-től így van már kárászra, pontyra és amúra specializált csalink, arománk, etetőanyagunk és pelletmixünk is. Sok jó horgásztudása és tapasztalata testesül meg ezekben a nagyszerű termékekben. Különösen büszkék vagyunk rá, hogy a szlovák és román csapataink nagyon eredményesen szerepeltek a világbajnokságon, valamint a nemzeti bajnokságokon is, ezeket használva, ugyanis náluk már 2023-ban elérhetők voltak a top metódféder újdonságok. 2024-től pedig Magyarországon és az összes külföldi partnerünknél megvásárolhatók lesznek. Itt vannak előttem a legnépszerűbb metódkosaraink, a Dark Metal, az fémből készült, kapaszkodó körmökkel és a távoli pontos dobások elősegítését szolgáló levehető vezetőszárral ellátott változat, míg a Dart Pro az műanyag verzió, különlegessége, hogy a vezetőszár egybe lett öntve a kosár testével, így aztán a szár tulajdonképpen letörhetetlen. Mindkét kosár L-es és XL-es változatokban érhető el a kínálatban, az XL-es mérethez kék, míg az L-es mérethez narancssárga töltőszerszám való. A Dark Metal L-es méretben 4, míg XL-es méretben 3 különböző súllyal rendelkezik, a Dart Pro pedig L-es és XL-es változatokban is 3 súlyban érhető el. További jó hír, hogy ezek a kosarak nem csak önmagukban, hanem szett formájában is megvásárolhatók. Egy szett 2 azonos méretű kosarat és egy hozzá való töltőszerszámot tartalmaz. Térjünk rá egy újabb és nagyon izgalmas szegmensére a horgászatnak, ami a busahorgászat. Ha belegondolok abba, hogy évekkel ezelőtt hol jártunk e téren, és hogyan próbáltunk busát fogni, és hova fejlődött ez a technika, hát óriási és látványos a különbség. Elég csak itt az asztalra nézni, és látható, hogy már komplett programunk van ennek a halnak a megfogására. Túlzás lenne azt állítani, hogy már mindent tudunk a busahorgászatáról, még úgy gondolom, hogy az útnak így is az elején vagyunk, de apró lépésekkel haladunk afelé, hogy minél szisztematikusabban és minél céltudatosabban tudjunk busára horgászni. Ennek az útnak egy újabb állomása, a busázó fenekezőszett. Hosszas, kísérletező munka után tudtuk véglegesíteni az itt látható busázó fenekezőrendszert, amely komplett busatablettával, sőt csalival is ellátott, bevetésre kész végszerelék. A forgót a főzsinórunk végén található kapocsba kell akasztani, és már lehet is bedobni. Amikor a busák a mederfenéken tartózkodnak, ezzel nagyon hatékonyan megfoghatók, de azon sem kell meglepődni, ha egy termetes ponty lesz az áldozat. A tabletta egy rugalmas gumigyűrű segítségével van rögzítve. Így első ránézésre azért észrevehető, hogy a funkcionalitás mellett mindenképpen az egyszerűségre törekedtünk ennek a végszereléknek a kialakítása során. A tablettát a nehezékre egy gumival lehet felfogatni, de ez a nehezék is úgy van kialakítva, hogy a tabletta formáját követi, amely szépen felfekszik erre a súlyra, amely itt alul egy peremmel van kiegészítve azért, hogy dobás közben a tabletta ne tudjon belőle kifordulni. A tablettát ráhelyezzük, és a gumival szépen ezt stabilizáljuk. Ugye a tabletta oldódás közben veszít a méretéből, de a gumi ezt rugalmassága révén leköveti, és folyamatosan hozzászorítja ehhez a nehezékhez, így egyben marad a végszerelék a vízben is, sőt halfárasztás során is. Ezt így rögzítjük, és tulajdonképpen már bevethető a komplett kész végszerelék. Törekedtünk arra, hogy egyből felhasználásra készen adjuk a horgászok kezébe ezt a rendszert, éppen ezért már került rá horogelőke is, amely ebbe a forgóba van belehurkolva, horog, és természetesen már a csali is rajta van. A legrosszabb, ami történhet, hogy nem busát, hanem egy termetes pontyot fogunk vele. A végszerelék fontos eleme a vezetőszár, amely dobás közben stabilizálja ezt a nem túl aerodinamikus végszereléket. A busázó fenekezőszett 3 különböző méretben érhető el a kínálatban, 75, 100 és 125 grammos változatokban. A nehezebb méretek már elsősorban a folyóvizeken és a lassan áramló vizeken jöhetnek szóba.
Nagyon fontos azt megemlíteni, hogy a csomagoláson megadott tömeg az a busázó kosár tömege. Ettől a végszerelék össztömege jóval több, ugyanis még hozzáadódik a tabletta tömege, amely megközelítőleg 65 g. Ha ezt hozzáadjuk mondjuk a 125 g-hoz, akkor az mindjárt 190 g, ami azért már egy jelentős dobótömeg. Szóval, ha botot kerestek ahhoz, hogy ezeket a végszereléket bejutassátok, akkor mindenképpen figyeljetek arra oda, hogy megfelelőt válasszatok. A termék egyébként ebben a csomagolásban érhető majd el a boltok polcain, mégpedig azért, hogy a tabletta, amely rá van már szerelve ugye a kosárra, ne sérüljön és ne törjön az össze idő előtt. Kicsit vendégesek egy csipi mellett, úgyis ritkán horgászunk együtt, úgyis ennek a terméknek a tesztelésében és fejlesztésében mi, a nagypontyos csapat is aktívan részt vettünk. Ennek a fő oka, hogy ez a nehezék, amit eredendően busatablettához fejlesztettünk ki, az nem csak azzal működik tökéletesen, hanem remekül rá lehet építeni egy stick mix rulacskát is, ami bizony a nagypontyos horgászatban egyre népszerűbb manapság. A szerelék egyik fontos tulajdonsága, hogy az alsó fele a nehezéknek úgy lett kialakítva, hogy abban található egy gumihüvely, ami segít félfixítani a végszerelékünket. A gyárilag hozzáadott 8-as forgó pont megszorul benne. Ez segít abban, hogy a horog jó pozícióban akadjon a hal szájába. Másik előnye, hogy a kosár kialakításának köszönhetően ugyanolyan jól lehet rajta rögzíteni egy stick mix rulacskát, mint egy busatablettát ezzel a gumi segítségével. Ennek akkor van nagy előnye, mikor nagy távolságra szeretném a szerelékemet pontosan bejuttatni. Ebben az esetben visszaakasztom ide a salival ellátott kis horgomat a hálóba, fontos, hogy sose a gumiba, és ez bizony nagyon könnyedén tudom nagy távolságra dobni. És ami a lényeg, ezt a szereléket nagyon szeretem használni akadós növényes területen, mert vízbeérés követően ez szépen lassan fog a fenékre süllyedni, sosem fog átfordulni. És a horgom mindig a legjobb pozícióban, a csalogatanyag tetején fog elhelyezkedni. A busázó termékek sorát folytatva jöjjenek most a tavalyi évben forgalomba került busatabletták. Tavalyi évben 3 különböző ízben hoztuk ezeket forgalomba, mégpedig 15-től 60 percig tartó oldódási idővel. Azonban évközben sokan jelezték számunkra azt, hogy túl gyors az oldódása ennek, szeretnének lassabb tablettákat. Semmi gond, változtattunk a receptúrán, és megnöveltük az oldódási időt 3 órára. Ezzel viszont az volt a probléma, hogy a felhasználók egy másik része ezt passzívnak és túl lassúnak gondolta. Na hát, meghoztuk a salamoni döntést, és 2024-től a busatabletta immár 2 különböző oldódási idővel rendelkező változatát hozzuk forgalomba. A gyors oldódású változat, amelyen egyébként zöld címke van, 15-40 perces oldódási idővel rendelkezik, míg a lassabb változat, ami maradt a piros címkés, az pedig 1-2 órán keresztül oldódik. Így mindenki kiválaszthatja azt, hogy az ő horgászatához éppen melyik illik. Ezek a tabletták tökéletesen használhatók az új busázó fenekező végszerelékkel, vagy pedig a tablettás úszóink bármelyikével. Fontos, hogy a tavalyi ananászbanán, halaspirulina és édes tejszín mellett 2024-től immár méz ízben és narancsárga színben is kerül egy busatabletta a szortimentbe. Nagyon népszerűek a busázó úszóink, amelyeket az Exner úszógyártó céggel közösen fejlesztünk. Ezek nagyon erős, trapabíró, innovatív horgászeszközök, amelyek kifejezetten a víz közt vagy a vízfelszínen mozgó busák megfogására lettek kifejlesztve. Van ezek között etetőanyaggal használható, és van tablettával használható változat. Azonban 2024-től forgalomba hozzuk a dupla esély elnevezésű busázóúszót, amelyben etetőanyagot és tablettát is lehet
tölteni. Ez azért jó, mert az etetőanyag gyors oldódása a környékben lévő busák figyelmét felkelti, ezek elkezdenek ott szivogatni, viszont a végszeléken már nem marad más addigra, csak a tabletta, amely akár hosszabb ideig, akár 2 órán keresztül is aktív marad, így aztán a busa kénytelen lesz azt elkezdeni szivogatni, a többit pedig már tudjátok. Törekedtünk arra, hogy ennek a használata is rendkívül egyszerű, de megbízható legyen. Ezt a spirálkosarat itt a végszelék végéről csak le kell csavarni, majd a szabaddá váló tengelyre ráhúzni a tablettát, és szépen visszatekerni ide a spirálkosarat. Így. A következő lépés pedig az, hogy megtöltjük az etetőkosarat, és bevetjük a halak közé. Akármennyire is csökken az etetőanyagok iránti kereslet, ez a Fermentix termékcsaládunkon egyáltalán nem érződik. Az elmúlt év nyarán ugyanis az új gyártónk konkrétan nem tudott ebből annyit gyártani, ami elegendő lett volna. Igen, jól hallották a kedves nézők, egy új gyártóról beszéltem, hiszen egy új céggel kötöttünk gyártási szerződést, melynek eredményeként egy sokkal stabilabb, könnyebben kezelhető és nem utolsó sorban fogósabb etetőanyagot kaptunk. Kibontva egyet ebből az új keverékből, jól érződik, hogy bár nedves, de mégsem egy ragacsos tömb, sokkal könnyebben gyurmázható és kosárba tölthető. A fogóssága a 20 Celsius fok feletti vízhőmérsékletnél ponty és amúrok horgászta során abszolút megkérdőjelezhetetlen. Nagyon nehéz volt a meglévő és jól bevált etetőanyagaink mellé egy olyan új ízt találni, amely hozza a kívánt eredményt. Hosszú idő után azonban sikerült megtalálnunk azt az aromát, amit tökéletesen beleillik ebbe a fermentált etetőanyag családba. Az új csípős barack nemhogy maximálisan eleget tett ennek, hanem túl is teljesítette az elvárásainkat. Az intenzív, kellemes aroma mellé párosul egy markáns, savanyú és egyben rendkívül csípős íz is, amelyet a valódi chili paprika kivonat ad. Olyan tömény, természetes alapú nyári ízbomba ez, amelyhez foghatót még nem tudtunk csinálni. A teszthorgászatok során nagyon meggyőző volt, így biztosra veszem, hogy sokak kedvence lesz majd. Egy dologra azonban hangsúlyoznám, hogy nagyon oda kell figyelni a használata során, mert hogyha a szemünkbe vagy a szánkba kerül, akkor nagyon kellemetlen csípős élményben lesz részünk. Az elmúlt év során került forgalomba a Fermentix etetőanyagainkkal megegyező Fermentix Method Box termékcsaládunk, amelyből természetesen nem hiányozhat az új csípős barack. A dobozt felnyitva található benne 400 g száraz ízesített etetőanyag, 100 ml erjesztett folyadék, valamint 100 g erjesztett apró magkeverék. A használatba vétele rendkívül egyszerű, hiszen csak ki kell öntenünk a doboz tartalmát egy vödörbe, vagy bármilyen tetszőleges keverőedénybe. A száraz etetőanyagra rá kell önteni az erjesztett folyadékot, majd öntsünk rá ugyanennyi vizet. Keverjük ezt jól össze. Majd 10-15 perc után át kell törni egy törőszitán.
és ezután akár egyben, akár részletekben adagolva hozzá lehet keverni az erjesztett apró magvakat is. Ha menet közben esetleg szárad vagy nem tapad eléggé a keverék, igény szerint lehet és kell egy kis nedvességgel pótolni, amelyhez a vízpermetező a legjobb megoldás. A nyári csalogatóanyagok sorát folytatva büszkén mutatom be az Embutrik termékcsoport újdonságát, a vajsav plusz fokhagyma ízesítést. Na ez aztán igazán ütősre sikeredett, biztosan állíthatom, hogy az egyik legfogósabb nyári amúros pontyos ízt sikerült megalkotnunk. A Haldorado Embutrik Groundbait különböző módon feltárt kukorica származékokból áll. Nagyon magas a szénhidrát tartalom, vegyes szemcseméret, gyors oldódás és gazdag aromavilág jellemzi ezeket az etetőanyagokat. Ahogy a csalik, úgy elsősorban ezek is a már stabil, meleg vízben fejtik ki legjobban a hatásukat. Legyen szó ponty, vagy épp célzott amúrhorgászatról. Felhasználását tekintve akár bordás, akár metódkosárban is kiválóan használható. Minden tasakban 800 g száraz ízesített etetőanyag található, illetve 50 ml tömény vajsav. Ezt a koncentrátumot a bekeveréshez szükséges 300 ml vízhez kell elsőként hozzáadagolni, ezeket jól elkeverni, majd így bekeverni magát az etetőanyagot. Ezzel egy brutál intenzív hatást érünk el, amire meleg vízben elképesztően gyorsan reagálnak a halak. 2024-től immár 5 különböző változatban érhető el az Embutrik Groundbait családunk: a vajsav naturál, a vajsav sajt, a vajsav méz, a vajsav szilva, és végül az újdonság vajsav fokhagyma. Az etetőanyagok mellé ízben, illetve színben hozzájuk passzoló fogós csalikat és aromákat is kínálunk. A metód változatban kétféle méretű csali található, amelyek 9 és 11 mm átmérőjűek, míg a nagyobbik Big Carp verzióban 13 és 17 mm-es golyók találhatók. De nem hiányozhat a tömény, folyékony aroma sem, amellyel ízesíthetjük a csalit és az etetőanyagot, vagy akár a PVA csomagokat is. Az itt látható termékcsalád nem új a palettán, régóta sokak kedvence, mely adalékanyagként kezdte pályafutását a Haldorado palettán. Azonban az elmúlt időszakban annyira felfutott az érdeklődés a mikropelletek iránt, hogy egyértelműnek gondoltuk, hogy kiemeljük az átlagos termékek közül, és immár Carp Mikropellet néven folytatja pályafutását a Haldorado termékek közt. És mint látható, 2024-től nem csak a neve változik meg ennek a termékcsaládnak, hanem megújult csomagolásban kerül immár a felhasználók elé, még ízesebbek, még színesebbek a szemek, teljesen megújult az egész receptúra. A termékcsoport népszerűségének legfontosabb oka, hogy nagyon széleskörű a felhasználhatósága. Mi féderhorgászok előszeretettel alkalmazzuk etetőanyagok feldúsítására, de ez a megújult változat immár megnedvesítve alkalmas arra, hogy pelletféderkosárba, illetve metódkosárba töltsük, míg a nagypontyhorgászok szívesen használják PVA-be betöltve, akár önmagában, akár pedig bolival dúsítva, de szívesen szpombolunk is ezzel a termékkel. Amire különösen figyeltünk a fejlesztés folyamán, hogy ne csak finom aromájuk legyen a termékeknek, hanem ugyanolyan kellemes, sőt, több esetben kellemetlen ízük is. A kellemetlent arra értem, hogy a család egyik új tagja, a spanyol magyaró például intenzív, kellemes magyaró aromája és íze mellett csíp, mint a veszedelem. Hasonlóan, mint az azonos megnevezésű boili is. Így tökéletesen kiegészíti az előetetést vagy a PVA bag módszert. De itt a másik nagy kedvenc a szintén csípős és egyben halas csilis tintahal, vagy az intenzív, halas ízű és aromájú fekete tintahal. Tehát ezek a termékek egyértelműen a nagypontyhorgászok figyelmét sem kerülhetik el. Ez a termékcsalád két új ízváltozattal egészül ki, ezek a spanyol mogyoró és a Champion Corn. A spanyol mogyoróról Tamás már beszélt, a Champion Corn pedig a legnépszerűbb, legnagyobb darabszámmal eladott etetőanyagunk pellet változata, igazi édes kukoricás pelletbomba. Így most már 10 különböző változatban érhető el a Carp Mikropellet a kínálatban.
Gumikukoricáink népszerűsége évek óta töretlen, és fogósságuk pedig megkérdőjelezhetetlen. Különösen felértékelődik a szerepük olyan apró halakkal vagy törparcsákkal fertőzött vizeken, ahol szeretnénk ezeket a zavaró halakat távol tartani, és végül a hőn állított pontyokat és amurokat megfogni. Ezek a rugalmas és finoman lebegő gumicsalik nem csak az apró halaknak, hanem az éles rákollóknak is ellenállnak, így biztosak lehetünk abban, hogy megvárják a később érkező termetesebb halakat. A kínálatunkban egyébként nagyon sokféle formában érhetők már el ezek a csalik, hiszen van gumipelet, van gumicsonti, van gumiszúnyoglárva, de évek óta nem kérdés, hogy a legnépszerűbbek a gumikukoricák. És ez már 5 különböző változatban érhető el a szortimentünkön, ezek közül a családalapító, amely majdnem 10 éve van már a forgalmazásunkban, az alap spécikorn, amely egy kisméretű, ízesített gumikukorica. Itt van mellette a blendexkorn, amely igazán markáns színek és ízek kombinációjával létrehozott gumikukorica. A sorban a következő a duplexkorn, amely 2 normál méretű kukorica összeragasztott változata. Itt is próbáltuk a legfogósabb színeket és ízeket egy tégelybe rendezni. Próbálunk minden helyzetre megoldást találni, és a méretet tovább növelve hoztuk létre a spécikorn mega változatot, amely a normál méretű kukoricának a 2,5-3-szoros méretével rendelkezik. És a végére maradt az immár 3. éve forgalomban lévő Limited Edition kukorica családunk, amely tartalmaz nagyméretű, mega és normál méretű kukoricaszemeket is, így tulajdonképpen ennek a kettőnek a keveréke. Így horgászat közben, ha mondjuk növelni vagy csökkenteni kell a csali méretét, és megtaláltuk végre a fogós ízt, akkor ezt egy tégellyel, egy gumikukorica csalival meg tudjuk oldani. És ha már a Limited Edition szóba került, ami ugye magyarra fordítva azt jelenti, hogy limitált kiadású változat, akkor hadd adjak el is egy rövid magyarázatot. Azért kapta ezt a nevet ez a kukorica család, mert limitált ideig van forgalomban. Van amelyik íz a 6 közül csupán csak 1 évig. És hogy melyik marad meg a következő évben is, ebben a döntést kizárólag ti hozzátok meg. Ugyanis minden évben, minden év végén értékeljük, hogy melyikből fogyott a legtöbb, és melyikből a legkevesebb. Amelyikre a legkisebb igény mutatkozott, az a következő évben már garantáltan nem kerülhet forgalomba. 2023-ban a leggyengébben az epres joghurt teljesített, így mennie kell. A helyére pedig az új csípős barack ízesítésű kerül. Ügyelünk arra folyamatosan, hogy ha tudjuk, akkor teljesítsük a kívánságaitokat. Így tisztelettel megkérlek titeket, hogyha van újabb ötletetek, javaslatotok, hogy milyen ízeket, milyen színváltozatokat látnátok ebben a családban, akkor legyetek kedvesek, film alatt kommentben írjátok le. Ha tudjuk, megvalósítjuk, és lehet, hogy 2025-ben az általad javasolt változat lesz itt a dobozban. Az új gumikukoricák sora azonban ezzel még nem ért véget. 2 rendkívül puha, szuperlágy anyagból készült, nagy felhajtóerejű, azaz pop-up csali változattal bővül a kínálat, amelyek ráadásul nagyon-nagyon kellemes, intenzív csemegekukorica ízesítést és aromát kaptak. A hagyományos kukoricáink azok kisebb felhajtóerővel bírnak, inkább ilyen wafter csaliként minősíteném őket, míg ezek nagyobb lebegőképességű pop-up csalik. Ez a csali pont ugyanaz, mint amit a kínai túrám során használtam eredményesen. A Kínában készült című filmemben látható ez, ahol először a Danjiangkou víztározón sikerült vele pontyokat és fekete amúrt fogni. Majd később a spitzbotos, úszós horgászat során is eredményesen használtam, de ott nem hajszálelőként, hanem horogra tűzve fogtam vele a szép halakat. Két bevált méretben, a kisebb 8, míg a nagyobb 10 mm-es változatban érhető el. Ezt vendéglátom Jungcsáj gyártja, és örömmel fogadta a megrendelésünket, de a lelkemre kötötte, hogy mindenképpen adjam át jó kívánságait és üdvözletét a magyar horgászoknak.
Azok, akik nyomon tudják még követni az újdonságok sorát, azt javaslom, hogy kapaszkodjanak meg, mert a java még csak most következik. A legjelentősebb fejlesztések a Haldorado nagypontyos programjában történtek. A Haldorado brand már régóta nem csak egy féderes márka. Kereken 10 évvel ezelőtt a mellettem ülő fiatalember, Haskó Tamás indította útjára a Carp Boily termékcsaládot. Ezek most jelentősen kibővülnek, és a mai modern kor igényének megfelelően átalakulnak. Mielőtt ezeket a termékeket is részletesen bemutatjuk, szeretnék egy-két érdekes gondolatot megosztani. Nagyon sokan kérdezik tőlem, hogy Gábor, te már befejezted a féderbotos horgászatot? Nem, szó sincs erről. Én nagyon szeretek horgászni, ezt gondolom nem kell bizonygatnom. Imádom a ragadozóhalas horgászatot, a nagyponty horgászatot, és mindent, ami a horgászattal kapcsolatos. De úgy gondolom, hogy a csapatom vezetőjeként csak akkor lehetek egy-egy módszerben, így a Boyle is nagyponty horgászatban is hiteles, ha azt aktívan művelem, ha beleállok abba. Nem esik ez nehezemre, hiszen rendkívül sok új dolgot tanulok, tapasztalok minden egyes túrán, amelyeket egymással megosztva, egymást segítve tudunk előre haladni, mind a halfogásban, mind pedig a termékek fejlesztésében. Tehát szeretnék megnyugtatni mindenkit, hogy lesz még féderes horgászat. Ami elgondolkodtató, hogy 2024 lesz szerintem a Boyle is nagypontyos horgászatban is a fordulópont. Már is elmagyarázom, hogy miért. A horgászok zöme Magyarországon és szerte Európában pontyot akar fogni, de pontosítok, nagy pontyot, nagyon nagy pontyot. Ezelőtt 10 évvel volt mondjuk 10 olyan tó Magyarországon, de 50-nél biztos, hogy nem több, ahol talán éltek 20 kg feletti pontyok. Most a folyamatos halvédelemnek és a szigorú szabályoknak, no meg a horgászok halbarát mentalitásának köszönhetően a hazai nagyponty állomány nagyon felerősödött. Most minimum van hazánkban már 500 olyan tó, ahol él 20 kg feletti ponty. Van 50 olyan, ahol él 30 kg feletti, és 5 olyan, ahol 40 vagy akár 50 kg feletti példány is. Sőt, nem csak az egyesületi vagy a magántavakban, hanem hazánk legnagyobb természetes vizeiben, a Balatonban és a Tiszatóban is élnek, hiszen kifogták és hiteles körülmények közepette lemérték ezeket a 30 kg feletti pontyokat. De csak idő kérdése, hogy mikor bukkan elő a Dunából és a Tiszából is hasonló kapitális egyed. Így aki utálja a nyüzsgést és a vadvizeken szeretne kapitális halakat fogni, már jó eséllyel pályázhat rájuk. Ráadásul a modern módszerekkel és csalikkal nem kell feltétlenül heteket eltölteni, hogy végül fogjunk nagy pontyot, vagy nem kell 100 kilókat beetetni. Így érthető, hogy drasztikus módon nő azon horgászok száma, akik szívesen tesznek fel Boyle csalit, akik egyértelműen megfogalmazott célja, hogy a lehető legnagyobb pontyot szeretnék megfogni a horgásznapon. Szóval ezeket összegezve biztosra veszem, hogy nagyon sok horgász számára a 2024-es év fordulópont lesz, és sokan választják a Boyle nagypontyos módszert, hogy megfoghassák életük legnagyobb pontját. Elsőként az elmúlt évben forgalomba került Monster termékcsaládot szeretném bemutatni, amely elképesztően sikeresnek bizonyult, pedig szörnyen büdös. Ebben van talán a legtöbb munkánk, ezen dolgozott csapatunk legtöbb tagja, nem véletlen, hogy itt vannak mellettem azok a kollégák, és még jó néhányan, akik ennek a fejlesztésében aktívan részt vettek. A termékek rendkívül jó fogadtatásán és sikerén felbuzdulva nem volt kérdés, hogy tovább kell ezeket fejleszteni, és újabb formában kell ezeket megjeleníteni. Féderhorgászként a nagyhalas céltudatos metódhorgászataim során szoktam elsősorban alkalmazni a Monster pelletboxokat. Ezek különlegessége, hogy a 400 g válogatott pelletkeveréken kívül tartalmaz a doboz 100 ml olyan aromát, amelyek rendkívül erős, rendkívül ütős ízt adnak, és tulajdonképpen ezek adják meg a velejét ezeknek a pelletkeverékeknek. Használatba vételük rendkívül egyszerű, mindössze ezt a folyadékot kell ráönteni a pelletbox tartalmára, összerázni vagy összekeverni, és 10 perc után a felpuhult pelletek tulajdonképpen már metódkosárba is tölthetők.
A nagyhalas metódhorgászokon kívül előszeretettel használják ezt a terméket a boilis horgászok is, akik PVA bagben kínálják fel ezt a remek csalogatóanyagot. 2024-től 2 új ízzel bővül a család, az egyik a fűszeres máj, a másik pedig a vajsav tengeri rák. A pelletboxokkal megegyező, tehát hotmangó, tintalés áponya, vörös lazac, máj és vér, fűszeres máj, valamint vajsav és tengeri rák ízekben kerül forgalomba a termékcsalád aromaváltozata, a Monster Gale Booster. Ennek használata is rendkívül egyszerű, ugyanis olyan adagolóval van ellátva ez a kis flakon, amelynek segítségével könnyedén és egyszerűen a metódkosarunkra, vagy pedig a PVA bagre vagy bagbe juttathatjuk ezt az értékes aromát. A modern nagypontyhorgászat nélkülözhetetlen kelléke a nagy felhajtó erejű popáp csalik, így ezek a Monster termékcsaládból sem maradhattak ki. Ezek 2 változatban érhetőek el, metód, illetve Big Carp változatban. A metód a kisebb méretű csalikat tartalmazza, míg a Big Carp a nagyobb szemeket rejti magában. Bár a személyes véleményem, hogy ebben a hideg időben én magam is sokkal szívesebben használom a metód méretű csalikat. Még nyáron felkerülnek a nagyobb golyók. Ízek tekintetében ugyanaz a 6 verzió érhető el, mint amit korábban Sipi is említett. A Monster termékcsalád legkülönlegesebb csalizó boiljai, a Magnum csalik, amelyek egy nagyon ízes és színes külső oldódó kéreggel, míg belül egy hard wafter, azaz könnyített, de kemény belső maggal rendelkeznek. Elsőként a 20 mm-es változata került forgalomba, míg 2024-től már lesz 30 pluszos, sőt 35 pluszos méretben is. Természetesen a külső átmérővel együtt a belső főzött mag mérete is növekszik. Személyes kedvencem az embutik és tengeri rák ízesítésű változat, amelynek a 30 pluszos méretű csaliával sikerült megfognom Horvátországban, az Ajárki tavon a személyes pontyrekordomat, amelynek a súlya 33 kg 22 dekagramm. Ugyanebben a filmben egyébként részletesen bemutattam ezeket a csalikat, a hatásmechanizmusukat, a különlegességüket, tehát ott vissza tudjátok nézni, és elhangzott ott egy kérdés, amelyben a ti segítségeteket kértem. Azt kérdeztem tőletek, hogy melyik kerüljön forgalomba, a fűszeres máj, vagy pedig az embutik és tengeri rák. Közel 700 szavazat érkezett, ezek a kommentek végigolvashatók a film alatt, és amikor összesítettük, akkor nagyon minimális szavazatkülönbséggel talán az embutik és tengeri rák nyert. De nem akarunk csalódást okozni senkinek, ezért közösen a csapattal úgy döntöttünk, hogy mind a 2 ízt forgalomba hozzuk. Viszont nem egyszer egy időben, tehát februártól elsőként a hidegvízi horgászatok során is nagyon hatásos fűszeres máj kerül forgalomba, majd később májustól, ahogy már melegszenek a vizek és létjogosultságot nyer ez az ízesítés is, elérhető lesz majd a vajsav és tengeri rák ízesítésű Magnum csali, de ez igaz a termékcsalád többi tagjára is, azaz a pop-upok, a Gale Boosterek, a pelletboxok és a hard boilik közül is a vajsav és tengeri rák ízesítésű májustól lesz elérhető. És akkor mondtam még itt egy utolsó termék megnevezést, hard boili. Na, hogy mitől hard, és mit tartalmaz az újdonság, Benő már is megmutatja nekünk. Hogy mitől hard? Ezek párolt, stabilizált, 24 mm-es átmérővel rendelkező csalik, amiknek nincsen külső oldódó bevonata. Nézzük, hogy mit rejt ez az igényes csomagolás. Kézbe veszek pár szem csalit. Ez a 24 mm-es változat, ez vízhőfoktól függően 24, de inkább 48 órát biztos, hogy kibír a vízben, megvárva az igazi nagypontyokat. Ez kiválóan alkalmas önmagában csalizásra is, vagy akár egy szoktatóltetésre. Ez a boili képviseli egyébként az egyik legmagasabb minőséget a Haldorado palettáján, ebben van a legtöbb munkánk. A Monster Hard Boilik ugyanabban a 6 ízben kerülnek forgalomba, mint ami az egész termékcsaládra jellemző. Rögtön szembetűnő, hogy ez a csali 2 színben kerül forgalomba. Ez nagyon látványos, viszont ami nem látszik, az a rendkívül magas beltartalmi érték. A 2 szín utal arra, hogy 2 különböző alapmixből is áll össze ez a nagyszerű csali. Így nem véletlen az, hogy egy boilin belül 2 különböző íz is párosításra került, mint például a halas szénhidrátos, vagy éppen az édes és a sós. Egy különálló részt simán megérne ezen boilik összetevőinek listáját szemezgetni, hiszen van ezek között dánhalliszt, atlanti krilliszt, marha és csirkemájpor, hemoglobin és még csomó összetevő.
De az egészben a legmegdöbbentőbb, hogy a család több tagjában sincs 1 g mesterséges aróma, ízfokozó vagy színezék sem. Mégis nagyon kellemes ízük, aromájuk és színük van a 100%-ban természetes összetevőktől. Ezt a vérvörös színt például céklaporral értük el. Hosszasan tudnám még ezt sorolni, de ezzel nem húzom az időt. A termékek leíróiban, adatlapjain megtaláltok mindent. Egy biztos, ha egy nem szokványos, nagyon fogós csalit szeretnétek, ezek között biztosan megtaláljátok. És innen szeretném üdvözölni Rokolya Peti barátomat, aki nemrég vakbélműtéten esett át, ezért nem tud most itt lenni ezen a forgatáson. Én próbálom most őt helyettesíteni, mert mint tudjuk, pótolni nem lehet. Bizton állíthatom, hogy a legnagyobb fejlesztésen és változáson a Haldorado Kárbóli termékcsalád esett át. Itt tartunk most, mutatom, brutálisan szép az új paletta, és innen indultunk 10 évvel ezelőtt ezzel a piros dobozos főzött bojlival, és nagyon büszke vagyok rá, hogy most itt tartunk. Az elmúlt évek folyamán ez a bojli minket csapattagokat is nagyon sok szép fogáshoz segített hozzá, és a terméket használó horgászokat is. Örülök neki, hogy ennyi pozitív élményt tudtunk okozni a horgászoknak, de van egy jó hírem, a fejlődés nem áll meg. Az évek alatt egyre több olyan összetevő és alapanyag lett elérhető megfizethető áron Európában is, amelyek egyértelműen tovább növelik ezen nagyhalas csalogató anyagok beltartalmát és fogósságát. Így már bátran nyúltunk a bevált receptekhez, hogy még jobbá tegyük ezeket, hiszen tudtuk, hogy a végeredmény nem aranyáron kerülhet majd forgalomba. Több évtizedes nagypontyos tapasztalatunk testesül meg az új bojlikban. És nem csak a csomagolás, hanem ami benne van, az is nagyon-nagyon sokat javult. Szembetűnő lesz a termékek gazdag beltartalma, markáns íze és aromája. Úgy véljük, hogy olyat alkottunk, amely ha nem is újabb 10 évig, de a következő években biztosan sok horgás segít hozzá élete halához. A család 7 tagot számlál, ebből 3 az, amelyik hallisztes fehérjedús változat. Első a fekete tintahal, következő a fűszeres vörösmáj, és a személyes kedvenc a big fish, azaz nagyhal. És van további 4 szénhidrát alapú bojli, ebből az első az édes ananász, a következő a kókusz tigris magyaró, majd jöhet a 2 új íz, a spanyol magyaró és a champion corn. Nagyon fontos, hogy ezek mindegyike párolt, long life, azaz hosszú élettartalmú bojli. Ez azt jelenti a gyakorlatban, hogy a vízben 48-72 órát is kibírnak a hajszellőkén, még megérkezik az igazán nagy. Elhangzott az előbb Tomi szájából egy nagyon fontos információ, hogy mennyit bírnak ki ezek a long life bojlik a vízben. Ugye ez akár 72 órosza is lehet, a vízhőmérséklettől és a csali méretétől függően. Kivételt képez ez alól a champion corn, amely maximum 12 órosszát bír a vízben. Joggal merülhet fel a kérdés, hogy de miért? Ha most megkérdeznék tőlem, hogy a kínálatunkban található 7 különböző változatból melyikkel próbálkozzanak azok, akik még lehet, hogy soha nem próbálkoztak bojlizással, azoknak egyértelműen a champion cornt ajánlanám. Ez egy nagyon durva íz és természetes kalóriabomba, amely a bevetése után gyorsan felhívja magára a figyelmet, és akár a bevetése után néhány oroszával már szép pontyoknak örülhetünk. A champion cornnal az volt a célunk, hogy ne egy erőskötésű, masszív bojlit hozzunk létre, hanem olyat, ami gyorsan átjár a víz, és domináljon benne a csemege kukorica kivonat. Ezzel olyan helyen is foghatunk pontyokat és amurokat, ahol nagy valószínűséggel még senki nem próbálkozott bojlival. A legjobb vadvízi csali, amivel valaha horgáztam. Dunán, Tiszán, egyesületi tavakon, minimális etetés mellett, ha van ponty a környéken, akár már az első este, de 1-2 nap előetetés után szinte biztos, hogy megfoghatók vele a környék nagytestű halai. Ennek a bojlinak köszönhettem a legnagyobb, kereken 20 kg-os dunai pontyomat is, amelyről film is készült. Számos helyen teszteltük, és a legpesszimistább, megrögzött dunai kollégáimat is meggyőzte, akik előtte soha nem fogtak annyi nagy pontyot és amurt, mint ezzel a bojlival. A long life bojlik az idei évtől már 3 méretben lesznek elérhetőek. 20-as, 24-es és 30 mm-es változatban. Tavasszal, illetve a felmelegedő vizekbe a 20 mm-es változatot ajánlom, míg hogy melegszik a víz hőfoka, úgy bátran lehet nyúlni a nagyobb méretekhez. Van azonban még egy meghökkentő meglepetésünk, a megnövekedett minőség mellett ezeknek a csaléknak nemhogy nőtt, hanem csökkent az ára. Így még többen tudják kipróbálni a Max Motion termékcsaládot és elsajátítani a bojlizás alapjait. A long life bojlik mellett elképzelhetetlen lenne egy modern bojlis paletta az oldódó bojlik nélkül.
Az elmúlt években igaz volt több próbálkozásunk is, többször megjelent a Soulball boltja a kínálatunkban, de valahogy nem találtuk sosem az igazit. Azt gondolom, hogy megérkeztünk, és végre egy olyan magas minőségű, tartalmas fogós bollit tudunk a palettánkon megjelentetni, amely ráadásul nagyon kedvező áru is. A Max Motion Premium Soulball 24 mm-es oldódóbolli minden elvárásnak megfelel. A Long Life bollikat piros, míg az oldódóbollikat zöld címkével jelöltük, ezzel is segítve a választást. Érdemes itt is a szemeket közelebbről megvizsgálni. A halas változatokban extra pelletszemek, míg a szénhidrátos változatokban apró magvak növelik a fogósságot. Ezek a golyók a víz hőfokától függően kb. 1,5-3 óra alatt oldódnak fel. Oldódás közben intenzív íz és aroma kibocsátás történik. Elsősorban a telep előkészítésére, előetetésére szolgálnak, anélkül, hogy jól akatnák a halakat. De amikor kényesen, óvatosan táplálkoznak a halak, akkor csaliként is csodát tehetnek. Állaga lehetővé teszi, hogy hajszellőkére fűzzük, és csaliként is bevessük. A csalizásra szánt bojlik terén is elég szembetűnő és jelentős a változás, illetve a fejlődés. 3 olyan fő csali típusunk van, amelyek nélkül nincs modern nagypontyhorgászat. És ezeknél a termékeknél sem a régit poroltuk le, és raktuk egy új dizájnos dobozba. Alapjaiban újítottuk meg ezeket a termékeket oly módon, hogy maximálisan megfeleljenek a modern pontyhorgászat követelményeinek. És itt van mindjárt a pop-up csalink. Elég látványosak és feltűnőek az új színek, sokkal élénkebbek, intenzívebbek, de ami még ettől sokkal fontosabb, hogy a felhajtó erejük is növekedett a csaliknak, illetve az állaguk a golyóknak sokkal könnyebben faraghatók, sokkal ellenállóbbak, strapabíróbbak, így az apróak támadásainak is ellen tudnak állni, illetve sokkal, de sokkal tovább megőrzik a lebegő képességüket, akár extrém mély vízben is, 10 méternél mélyebb vízben is. A Max Motion Pop-Up dobozában 2 különböző méretű, 16 és 20 mm-es csali található. A kisebb méretűek kiválóak a pop-up rigekhez, például spinner righez, csod righez, ron righez, vagy akár zigrigezéshez is használható. Míg a nagyobb méretűek tökéletes alternatívát kínálnak a nagyméretű, akár 30 mm-es csalik kikönnyítéséhez is. A következő modern nagypontyos csalink a Max Motion Balanced. Ez egy nagyméretű wafter csali. Egy olyan mérsékelten lebegő, színes, ízes falat, amely bár lebeg, de egy átlagos 4-6-os méretű horog már a mederfenékre süllyeszti, és csak a hajszellőkére felfűzött csali emelkedik ki. A legkisebb szívásra is a hal szájába kerül. Amikor semmire nincs kapás, amikor nagyon nehéz kapásig eljutni, ez megmentheti a napunkat. A Max Motion dippelt csalizó boiling egy igazán ízes és attraktív csali. Olyan folyékony anyagban, speciális ízes aromás dipben ázik, amely során a vízbe került csali azonnal kapásra ingerli a környéken portyázó pontyokat, hiszen azonnal elkezd dolgozni. Annak ellenére, hogy nedves közegben ázik, mégsem puhul fel, nem esik szét a golyó, kellően kemény és stabil marad. Sőt, a spéci dip sem tűnik el róla 5 perc alatt, lassan, fokozatosan, a víz hőmérsékletétől függően, akár órák alatt ázik le, miközben nagyon intenzív az íz és aroma kiáramlása. Nagyon erős jelet küld a mederfenéken, igazi desszert a nagypontyoknak. Felkínálhatjuk önállóan, vagy pop-up csalika kikönnyítve, hóember kombinációban is. A Max Motion bojlik ízesítésével megegyezőek az új PVA Bag Liquidek. Mint a nevükben is benne van, ezek főként PVA tasakok és hurkák ízesítését szolgálják. Garantáltan PVA barát anyagból készülnek, így nem kell attól tartani, hogy esetleg feloldják azt. Ezek egyébként kiválóan alkalmasak metodkosarak ízesítésére is.
már az előbb a folyékony aromák bemutatásánál tartottunk, akkor folytatom a sort a kárpsziruppal. Ez egy népszerű, nagy kiszerelésű aroma, ami kiválóan alkalmas bojlik, magok és egyéb pelletek ízesítésére. Azért került bele ebbe a blogba ennek az aromának a bemutatása, mert a Max Motion bojlik ízesítésével megegyező 7 ízben kerül idéntől forgalomba. A nagypontyos aromák sorát a Spéc additív termékcsalád zárja, ami 2024-től 2 új ízzel is bővül. Ezek a következőek: csípős barack és melasz tüzes szilva. Mindkettő rettentően csíp a chili paprika kivonatnak köszönhetően. Az alapízük kellemesen édes, nagyon vonzó a pontyok és amúrok számára. Mindkettőt főtt magvak és főként tigrismagyarók ízesítése során használtuk a leghatékonyabban. A megfőtt, lassan hűlő magvakra ráöntve, összerázva, szinte ráolvadnak a magokra. Vízbe kerülve olyan íz és arómafelhő jön így létre, amely sokkal fogósabbá teszi azokat. A nyári csatornahorgászatok során szinte verhetetlen ez a két adalék. A nagypontyhorgászat elképzelhetetlen, megbízható, jó minőségű monofil főzsinórok nélkül. Legyen szó bedobós horgászatról vagy behúzós horgászatról, egy nagyméretű bojlis orsó sok zsinórt kíván. Ezen zsinórok elődjeit évek óta nagy megelégedéssel használtam, de nem csak én, hanem a pontyos csapatunk többi tagja is. Az elmúlt években sikerült egy még jobb minőségű, strapabíróbb változatra rátalálni, miközben nagyon baráti maradt az ára. A teljes szezont ezekkel a zsinórokkal horgáztam végig. A legtöbbet a Flow Yellow-t, a Real Black-et és a Goldot használtam. De volt, amikor a Strong Leader-t csévéltem direktbe az orsó dobjára. Mindegyik kiválóan tette a dolgát. 6 különböző szín változatban kínáljuk ezeket, tulajdonképpen minden helyzetre felkészülve. Ezekből van 3, amely egészen élénk színű, ez a fluó sárga, a fluó narancs és az arany, amelyek kifejezetten ajánlottak az éjszakai horgászatokhoz is, hiszen sötétben éjszaka is jól látszódnak. Míg van itt mellette 2 természetesebb, naturális szín, az egyik az a fluó zöld, a másik pedig a korom fekete. A sor végén az áttetsző Strong Leader található, amely nem egy tipikus főzsinór, hanem inkább előtét zsinórként használatos, hiszen 0,45 és 0,55 mm átmérővel kínáljuk, míg a többit 4 különböző méretben 0,25 mm-től 0,40 mm-ig kínáljuk. Így az igazán nehéz terepekre is bevethetők a vastagabb főzsinórok. A vastagságtól függően 700-tól 900 méterig található egy-egy tekercsen. Így a legnagyobb bojlis orsók is gond nélkül feltölthetők ezzel, míg egy átlagos méretű orsóból akár 2 is feltölthetünk egy ilyen nagyméretű tekerccsel. A Haldorado Big Fish széria a nagy mennyiségű szoktató és helyben tartó etetésekhez kínál egy gazdaságos megoldást. Olyan bojlikat és pelleteket rendeztünk egy családba, amely segítségével nem kell kompromisszumokat kötni. Egy hosszabb horgásztúra sem fog viszont egy vagyonba kerülni. A meglévő, már bevált 3 régi íz mellé, azaz a tigrismagyoró, eper ananász és a mangó, 2 új került, ők lesznek a fűszeres hal és a csípős barack. A csípős barack már a sokadik termékünkben köszön vissza. Higgyétek el, nem véletlenül, nekünk nagyon bevált. Ráadásul a nagy 2 kg-os változatnak szintén megújult a csomagolása, egy ilyen jó kis füles tasakba került, így könnyen vihető, de akinek nincs ennyire szüksége, annak itt van a 700 g-os kivitel is. A halak védelme számunkra a legfontosabb, illetve az, hogy úgy engedjük őket vissza a vízbe, ahogyan megfogtuk őket. Ehhez fejlesztettünk ki egy, az eddiginél sokkal hatékonyabb sebfertőtlenítőszert. Amit itt a kezemben tartok, az a Haldorado sebfertőtlenítő extra. Ez 2 tégelyből áll, és 2 különböző folyadékot tartalmaz. A kék folyadék a metilinkék, míg a zöld a malachit zöld. Ezek a halgyógyászatban elismert és bizonyított hatású szerek. A csomagoláson egyértelműen feltüntettük, hogy a 2 szín mire való. A kék
a halak száján keletkezett horogütöttesebb fertőtlenítésére, míg a zöld a halak testén keletkezett felületi, gombás sérülések kezelésére. Az egyre fogósabb csalik, csalogatanyagok és aromák folyamatos fejlesztése mellett nagyon fontosnak tartjuk a horgászattal kapcsolatos kiegészítők innovációit. Ennek ékes példája van itt most a kezemben, nem a bot, hanem ez a botpán, amely azt a célt hivatott ellátni, hogy a felszerelt állapotban lévő botunkat, illetve a bottagokat egymás mellé rendezve tudjuk a bottáskában tárolni. Mint látható, ez két fő részből áll, a vékonyabb részbe kell beleilleszteni a spicc felüli részeket, míg a vastagabba a nyél felüli részeket. E kettőt egy rugalmas gumiszalag köt össze, amely állítható, így tudjuk optimalizálni ennek a méretét, akár a 430-as botokhoz is ideális ez a bot összefogó pánt. Nagyon fontos kiegészítője ennek az eszköznek ez a kosártartó zsebecske, amelybe a metódkosarat lehet ebben a formában belehelyezni, és ezt a gumiszalagon így fixálni. Ennek köszönhetően már garantált az, hogy a kosarunk nem fog hozzáverődni a bottesthez, és nem tesz abban kárt. Ennek a remek bot összefogópántnak köszönhetően immár teljes biztonsággal szállíthatjuk féderbotjainkat, akár felszerelt állapotban is. A felszerelésvédelmi kiegészítőink sorát folytatva szeretnék most bemutatni egy másik praktikus újdonságot, ami a mellettem látható Haldorado merev bottáska kollekció. Ez a merevített falú bottáska garantáltan biztonságos szállítást, illetve tárolást tesz lehetővé az értékes, orsóval, illetve végszerelékkel ellátott horgászbotjaink számára. A táskák egyik különlegessége az aljukon található kemény műanyag talp, melynek köszönhetően nem kell lefektetni a fűbe a bodzsákot, hanem megállíthatjuk a saját lábán is, illetve fokozottan ütésálló lesz. Ez az új táskacsalád két különböző méretben, 145, illetve 165 cm-es hozban lesz elérhető, továbbá létezik belőle 2, illetve 3 fakkos verzió. A kisebbik méreteket 3,9 méteres féderbotokig ajánljuk, míg a nagyobbakba a 4,2 és 4,5 méteres távdobó féderek valók. Mivel a forgatás végéhez közelítünk, én már elkezdtem öltözködni, és ez egy remek alkalom arra, hogy felhívjam a figyelmet a Haldorado új ruha kollekciójára is, aminek az egyik darabja itt látható rajtam. De nem csak ez a kabát új rajtam, hanem például ez a sapka is. És emellett még rengeteg újdonság vár rátok, amit hamarosan a kijelzőn fogtok majd látni. Ugyanis nem csak a csalikat és a horgászfelszereléseket tekintve, hanem a ruházatban is próbálunk trendik maradni. Reméljük, hogy tetszettek az itt bemutatott újdonságok, és sok szép hallós segítenek hozzá titeket is az év folyamán. Kérem szépen írjátok le e film alatt kommentben, hogy mely termékek tetszettek nektek a legjobban, melyekkel horgásznátok a legszívesebben. Ígérem, hogy legkésőbb márciusban 5 kommentelőt fogok kiválasztani, akiket az általuk kiválasztott termékkel, vagy lehet többet is, termékekkel fogok megajándékozni. Végül, de nem utolsó sorban, újévi jó kívánságaimmal zárom ezt a filmet. Nem kívánok nagy dolgot, csak annyit, hogy minimum egy nappal horgász többet, mint 2023-ban tetted ezt, illetve döntsd meg egyéni ponty és amúr rekordodat. Bízom benne, hogy az új termékek segítségedre lesznek ebben. Ha ez teljesült, küldd el nekünk képes beszámolódat a fogáskukac@haldorado.hu e-mail címre. Ha viszont látod a beszámolódat a Haldorado termékek Facebook oldalon, akkor meglepetésben részesülsz.